Sziasztok, Máté vagyok a Csák Motorstól. Mai adásban egy NC-ről fogunk beszélni, ezekről még nem annyira volt szó. Most beszélünk egy kicsit ezekről a kocsikról, illetve egy kicsit jobban is belemerülünk, mert ezen egy motorcserét fogunk végrehajtani, szóval tartsatok velünk. Na szóval ez egy NC, ez a harmadik generáció az MX-5-öknek. Most ebben nem is nagyon mennék bele, ebből létezik 1.8-as, illetve 2000-es motorral szerelt, az 1.8-as a 125 lóerős, a 126, a 2 literes pedig 160 lóerős. Ez egy 1.8-as példány, az a problémája, hogy zabálja az olajat, ezért motort fogunk benne cserélni. De ha már motort cserélünk, akkor nem az 1.8-asat rakjuk bele, hanem a 2000-eset, mivel a 2000-es az egy picivel jobb konstrukció. Ezek az MZR motorcsaládba tartoznak, ebből van 1.8-as, 2000-es, illetve 2 feles is. Arról is beszélünk majd a 2 felesről egy kicsit később, mert azt is be lehet ezekbe tenni, az már nehézkesebb azért, de itt az 1.8-as és 2000-es közötti különbségek azok nem túl nagyok, ezért viszonylag könnyen bele lehet tenni, illetve mivel hogy létező típusváltozat, azért bele is lehet papírozni, tehát gyakorlatilag olyan lesz, mint hogyha gyárilag is 2000-es motorral jött volna ki. Úgyhogy ezzel a kocsival ezt fogjuk csinálni. Egyébként ez az autó, ez egy saját autó, ez a szezontól, jövő szezontól, illetve az idei szezontól, amikor kijön a tavasz, ez egy bérautónk lesz, tehát ezt lehet majd tőlünk bérelni, csak előtte egy kicsit rendbe szedjük, rakunk bele egy jó motort, forgalomba helyezzük, beíratjuk a motort, kerekek, stb. Tehát ez egy kikpak rendbe rakott kocsi lesz, úgyhogy fogjunk is neki. Én már egy kicsit nekifogtam a videó előtt, tehát már váltó nincs rajta, a motortérből is már kiszedtem egy pár dolgot, úgyhogy itt már csak a fenti részek, illetve a motorkiemelés lesz majd a videóban, majd közben még beszéljünk róla egy-két szót, úgyhogy jó. Most engem nem fogtok látni, csak így félig meddig, de amúgy itt vagyok. Szóval itt már én elkezdtem felülről kiszedni a légszűrőházat, aksitácát, stb. Már itt a csövezést is nagyjából lekötöttem. Amit most le fogunk majd még venni, az a gépháztető, illetve ott elől az esőcsatorna, ablaktörlapátok, meg van ott egy ilyen kis ablak, azt ki fogjuk venni, hogy ki tudjuk könnyebben emelni a motort, illetve a motorvezérlőt levesszük még, hát meg itt egyéb bazárokat, amik itt vannak körbe. Most az lesz a következő feladat, aztán utána akkor megpróbáljuk kiemelni a motort a helyéről. Közben, hogy veszem le ezeket a dolgokat, azért egy-két érdekességet, meg tudnivalót elmondanék ezekről a MZR motorokról. Ez egy Ford-Mazda közös fejlesztés, inkább Ford, de mindegy. Ez egy alapjában véve egy 4 hengeres, láncos vezérléses motor. Akkoriban tették ezt több típusban is. Ugye a Fordoknál is volt egy jó pár típusban, Mazdánál is volt azért egy pár típusban. Szóval viszonylag akkor ez egy bevált motorjuk volt, úgymond. Aztán előjöttek ennek a problémája. A fő problémája az neki, hogy elkezdik enni az olajat, azért, mert a gyűrűk rásülnek a dugattyúra többek között. Elkezdik enni az olajat, nyilván a felhasználó nem figyel oda rá, és kieszi az olajat a karterból, és akkor utána csapágyas lesz a motor, és vagy megszorul. Tehát ezekkel ez szokott a fő probléma lenni. Ezt nyilván ki lehet küszöbölni, hogyha odafigyelünk az olajszintre, mert olyan nem nagyon van ezekből, ami egyáltalán nem eszik olajat, tehát valamennyi olajat mindegyik eszik ezekből. Csűrőolajcserével azért nagyon sokat lehet javítani ezeknek az élettartamán. Szóval egyébként nem annyira rossz motorok ezek, csak nem olyan golyóálló technika, mint az NAMB motor. Tehát ezeknél már azért jobban oda kell figyelni, hogyha használjuk őket. Na, nagyjából körbe lekötöttünk mindent, kivettük innen ezt a kis kádat, hogy ott lett egy ablak, hogy ott kiférjen jobban a motor. Szóval innentől kábelköteget is felvettem, vagy kivettem, szóval innentől már csak az van hátra, hogy kiemeljük a motort. Ezt ugye többféleképpen is szokták és lehet csinálni.
Én fölfelé szoktam kivenni, úgyhogy először leveszem a váltót, lefelé is ki lehet venni váltóval együtt, meg futóművel együtt, az egy kicsit szerintem macerásabb, úgy is csináltam már, nekem ez jobban bevált. Itt viszont annyi a hátránya, hogy nagyon szűkös a hely, tehát viszonylag amikor emeli ki az ember, akkor nagyon milliméterezni, meg centizni kell, mert annyira szűkös a hely. Főleg elő-hátul, mert ugye ennek itt azt az első keresztmerevítőjét nem lehet kivenni, szóval egy kicsit játékos, de meg lehet oldani, úgyhogy mindjárt kiszedjük. Közben még elmondom azt is, hogy ugye a 2000-es és az 1.8-as között, mint mondtam, nem olyan túl sok különbség van, tehát ezeknek mindennel összeilleszthető, tehát itt nyilván az ECU-t azt kell cserélni, illetve a 2000-es motoron rajta kell hagyni a kábelköteget, de a váltó az ráillik, kifogó ráillik, az összes segédberendezés ráillik, tehát igazából plug and play cserélhetők ezek egymással. Mi egy bontott jó állapotú motort fogunk betenni, ezeket ugye lehet kapni nálunk, úgyhogy azt így kompletten fogjuk beletenni, mint ahogy ez is van. Hogyha ki lesz szedve mind a kettő, akkor ami azon esetleg nincs, azt átteszem erről, illetve azon azért egy postbordás szícserét, egy feszítőcserét, meg egy alapszervizt azért elvégzünk, mielőtt betesszük, és nagyjából ennyi. Na most körbe leszettünk mindent, most eltelt 1-2 óra, körbe leszettünk még a maradék bazárokat, bakokat, meg a kuplung munkánkat lekötni, stb. Úgyhogy most már a zsiráfon lóg a motor, úgyhogy innentől kezdve elkezdhetjük kiemelni, és akkor innentől mehet a centizés, millizés, mert elég nehézkesen szokott kiférni fölfele, de megoldjuk. Na, amint láthatjátok, kiugrott a motor belőle, itt lóg ez a képség. Aztán erről majd csak az fog nekünk kelleni, ami esetleg a másik bontott motoron nincsen. Kuplungot majd leellenőrizzük, de valószínűleg abból újat fog kapni, úgyhogy más erről nekünk nem fog kelleni, esetleg a generátor. Megnézzük, mert ezzel a dolgaival nem voltak bajok. Önindított generátort valószínűleg átteszem, de más nem fogok. És most menjünk ki és keressünk egy 2 literes motort, amit berakunk majd ennek a helyére. Na ez már a 2000-es motor. Behoztam, és meg is csinálok rajta alap dolgokat. Új kuplung már rákerült. Most teszek rá szelepfedéltömítés, ez a réginek a maradványa. Hát ezek már elveszítették a rugalmasságokat, szóval ilyenkor érdemes kicserélni, mivel hogy kint van a motor. Amikor benn van, akkor itt ezt a hátsó részt egy kicsit nehézkes elérni. Úgyhogy ezeket most megcsináljuk. Raktam rá új szíjat, vezetőt, feszítőt nem jót küldtek, szóval azt majd valószínűleg ma akkor fogom kicsinálni, amikor bent lesz a motor. Könnyebb lett volna még itt kint, de mindegy, most ezért nem várok az alkatrészre, hanem attól elkezdem visszarakni bele a motort. Szóval még benne vannak már az új gyertyák is. Most még visszateszem a szelepfedéltömítést, aztán utána mehet bele a helyére a motor lassacskán. Na szóval, bent a motor a helyén, most eltelt egy kis idő, ameddig itt visszakötögettem mindent, váltót visszaraktam, gardánt, mindent föltöltögettem olajjal, fagyálóval, stb. Még aksi töltőre is rátettük, hogy egy kicsit töltsön,
ugye itt a kulcs, ugye a régi maradt, az új Ecohoz azt hozzá kell programozni, az csak gyári Fordos Mazdás géppel lehet. Az is megtörtént, úgyhogy most már teljesen minden készen van, csak az indítás maradt hátra. Úgyhogy itt hagyom a mikrofont, aztán beindítom a kocsit, és meglátjuk, hogy mit mutat. Amint látjátok, boldogság van, beindult az autó, jónak tűnik minden, nyilván majd most még tesztelni kell, melegre kell járatni, a szervo egy picit visít, abba majd még kell önteni egy kis olajat, azt is lelégteleníteni, illetve átégteleníteni a hűtőrendszert, stb. És utána nyilván van még vele egy próbakör is, hogy még egyszer átnézzük, hogy minden rendben van, de úgy néz ki, hogy jó lesz, úgyhogy örülünk neki. Ezzel a kocsin majd még lesz azért egy-két javítás, ugye sperdifit is rakunk bele, mert az R8-asokban gyárilag a legtöbben nyitott van, szóval sper is kerül majd bele, szerintem arról is fogunk videót csinálni, meg nyilván egy alap átnézés szerviz az én műszaki előtt, mert ugye nekem műszakira kell mennie. Azokat is meg fogjuk rajta még csinálni, de most ez a része készen van, úgyhogy boldogság van. Iratkozzatok fel, kövessetek minket mindenhol, sziasztok!